Quantric Light-nál So mindenki the implicits aren't going to have fog level játszani. item level requirements. Hát We'll még use nem them nincs is for patch level notes, items, persze. like they're like required level. Can these be used for leveling? Meg az így családok Basically, flex rá if you Helixet were to fognak put one on a játszani. low-level item, it punches the required level up to something stratospheric that's in maps, because these are like, flat fire damage to all spells and that kind of thing. Ott egy Stormburst-öt It játszik a would clear the videón. campaign pretty efficiently Az otherwise. jó, nem? Meg az But Ice Shot-ot. what we meant by this is it Ami can be Ice Shot-tal applied to megölte az any összes high-level boss. item. Ott volt az összes volt. Technically apply it to a low-level item if you De azzal choose nem to. volt You just neki ott wouldn't be az able to összes use it izé. unless you're on your high Az Ice character. Shot-nak volt ott, meg Nem a vették Stormburst-nek. Yeah, and this is like 68 plus. Or Valaki whatever, it's not pecsetre like autópikappa Liga Keresztre. Yeah, okay. So Az lesz, that az makes biztos, sense. hogy I imagine lesz. it's like map A most írják csetre. required. Got it. Ben the Nem Muffin Man igaz, hogy nem asks, tanul a can you get a third GGG-ből, vagy implicit by direkt nem corrupting an item akarják that has az two elején. Eldritch implicits already? My understanding is that corrupting the item will remove the existing implicits and put Na, the random nem lehet corrupted one on. That's correct. korruptolni se. Yep. So yes, if you want to Ez corrupt nem an item to get a corruption implicit, you'll lose all your hard Ez work lesz on the neked Eldritch külön. implicits. But as you mentioned, Eldritch implicits cannot be placed on uniques, and so corruption still has a very valid place there. Got it. Okay. Moving on to Arch Nemesis, the League. Nem Why is it mutattak új called skilleket Arch FLD. Nemesis? Hát akkor a expansion mutattak, hogy kaptál még egy skill tree bazd, csak a mapokra, meg akkora, mint a mostani A skill very tree. long time ago, we said, you know what, let's add some mods to the pool. And meg még Arch mennyi Nemesis minden is más. the second time that we're working on improving rare monsters, and it's also Négy a új really cool boss, sounding. teljes egész más there was no atlasz. debate when we're having our brainstorming kettő session for nagy, names, right? másik Someone said Arch kettő az ilyen Nemesis, and kis people kind of csicska. drifted out of the room and Hát started typing it most in az their ugyanaz, documents. mint You az know what I mean? Elder Like, it just ended Guardianok, at meg a that point. Shepherd Guardianok. We all knew that was the name. It was just decided. Pinnacle boss. It is not on the metal band Hát list, but that gyakorlatilag doesn't mean it Tűzelder can't és be. Yeah, it sounds like it could Húselder. be. We need people in the community to make metal bands called Arch Nemesis. There probably is one out there for sure, right? There's got to be. It's a solid name. But I was like, so what are Tápasrác the és Arch Nemesis bosses lávalány. there? Because I see there's like a Nem. statue, and then there's a rare Hát az- monster chained to the Az statue. neked miért So cápa? the rare monster is the thing Hát we're az egy, fighting. izé, not the az statue. egy ilyen The Doetre statue is 2.0. Okay. Csak ugye nem When we nő, spawn hanem an férfi. area, we referenciát pick a bunch akartam of rares. We're mondani. adding A rares to the area, férfiadra. of course, because we don't want to take Tápeti. your rares away. And we basically get some rare monsters from a Azt a mob disparate csinálja set of egyébként types azt where az possible, so ice a variety of karikát, Ja, rares igen, can azt én spawn is in that area. néztem, szerintem Chain igen. them statues, and we spawn more than you Aztán. need. We want you to be Nem having the csak ability to értelme, do nem 4, but we saját don't want a magadot situation bebörtönözni, where mondjuk the fourth one is Stalkerbe hiding lehet. around some corner somewhere you didn't explore. And so we spawn like, I can't remember De the nem number, like tudom, tehát 6 of hogy these or én something like that. attól I failed them tartom, Odaállsz, every bebörtönzöd, hát, elkezded nyomni a we Sparkot spawn like 6 of basszógép them, so módba, that és as you utána play through the area, kinyitod. you'll probably Hát nem, halfway de fall annó without meta having to volt a backtrack. Váglésről, Only Hammer the Reserve, first azt 4 pár work, kerbe but basically nem meta volt, empowering hát one of those használták monsters ilyen to let you fight 1 that rare, and of course, 3-4 have környékén quite a big ott fight valahol, associated with hogy some így of ugye a those monsters, vágléső some ember pretty az ugye crazy stuff. körbe rak izéval, körbe rak That ilyen sounds like new fallal, és tech, akkor kind of, rányomtál the idea of, a, like, having a bunch of spawn points ez a bossra egy pre-plugged out, and then vágléső only embert, using the azt four to come elengedted a across first, vászpárkot, right? azt meghalt a Yeah, boss. the level team's been Mert doing ugye some akkor good még work a over the last falról few years at visszapattanással tudtál having the ability shotgunolni. for us to do fun stuff like this, Tehát, inserting hogy things ez into egy levels, legit having watch like, Ja. the ability to have like Nem tudom, én ezzel az photographs of egész where players can move Hársemezősszel around így the level, and attól we can félek, predict hogy where will így... be early Jó, in the level versus valószínűleg later in majd the egy level idő to után spawn már stuff, for like az delirium mirrors and so ikonkákból on. tudod, hogy melyik It's a kind of melyik, big tehát because, hogyha like you said, it egy prevents ikonhoz backtracking, which is a mindig big deal, fixre making that, like, tartozik, core akkor az, gameplay loop akkor az ikonokból feel tudod, better. hogy mit használsz. Ja, valószínűleg a currency-set fogod But yes, megjegyezni to a answer your többit, question, ez the Arch Nemesis Hát, monster is the mondjuk én petrified solo rare that's attached to self-foundon the nem statue. feltétlen, mert így... Jó, hát ki tudja currency mennyi volt, esik majd, I'm not érted? reading too much into this. It's just Ránézel, this berakod, means, like, nagy dolog. the Hát main persze, meg nemesis? tehát igazából az a Is my probléma, understanding? hogy hát I'm igazából kinda wondering, úgy who's the main tűnik, nemesis? hogy annyira Anyway, nem I'm esik just- sok egy mapon I'm just szerintem. Ezért 2 hétig túl lesz Arch Nemesis autópikap, nem is modify játszott. Goober things. Ja, hát persze, Have az their egy... own- hogy Szerintem ezzel szerintem ilyenből a Harbinger volt a legrosszabb, Which hogy is certainly a kapolni. nice improvement over Igen, other meg similar a mechanics Perandus, in the ugye past, mikor well done. egyesével kiesett However, when you 80 click darab them, do they coin, ugye? automatically go straight to that menu since they aren't De ja, tradable tehát hogyha anymore? itt nem lesz That's correct, autopickup, they automatically go there. You akkor- don't need to go through the inventory. We should also talk about clicking here, because Yes. Na, mondom we have én, spent hogy Young 13 Run, weeks Young Run téma volt, hogy preparing for megelőzi. today, where players are going to say, but these don't auto pick up. Do you not learn? Like they'll be sitting there scratching and going, seriously, GGG, we've told you by now, it's auto pick up or Á, nothing. de Right? So amúgy we've been az öreg prepared for this. zsugróánő hatalmasat You megy, don't amúgy have egy to jó find very player, many of és these. elején It's csinálta az usually ezt, around tudom, two, 4K HP-s right? mém And I know in the bűnözeket, a past I've dupla said that fokot, meg expedition stuff ilyeneket, didn't auto de pick up hát because you aztán don't find utána many, and meg then when így you nem actually tudom, play it, így it scales to like szuper jó 16 in buildeket the is crazy juice csinál, maps, and yes, that is true. meg
Hát volt These az mods don't scale. Immortal You're finding like 2, maybe 3, but I'm kók, wanting this to be amit 2 csinált, ideally. And so yes, you'll have to probably click twice per area. The thing is, the inventory space, while large, is not completely unlimited, right? Like, there are cases where auto mi az pickup a staff, would be ami annoying. ami esik Katarinából a... Actually ezért kulemákos, identified igen. the fact that we need to Azt give more azzal inventory csinálta a space, which DD-t, we've azt hiszem. which is present in the footage you've seen where we've increased it to an 8x8 inventory, giving you plenty. In all of our internal testing until like literally 3 days ago, it was a 5x5 inventory. Having this awesome Meg lehet string venni a thing where players jumpabot. are like frustrated at having to choose Ja, what they're hát, carrying around and az make Arsenal decisions, az and we love eléggé decisions. meg, de hát az egy But at the ilyen end of the day, mapping we liga, realized így... that would not be Nem tudom, popular, én and so amúgy we've nagyon-nagyon significantly szerettem increased az the a space up to metamorphot. 64 slots, Tehát, which should be plenty. And if you're mert így lucky, you'll effektíve find there may igazából even be volt footage egy of the darab 5x5 lútesőd, azt inventory floating haladjuk. around the internet, Itt because mondjuk the lesz B-roll footage we 4, gave to journalists de... earlier this week was still one Tehát of ez the ilyenek közül az utóbbi időben az And so ultimátum we volt had a to refilm the legeslegjobb. entire Arch Nemesis section of the live stream igen, at de the az last minute ultimátum with a meg new szuper 8x8 inventory penalizálta so a that szar people don't bileteket. melt down at Ez the az Metamorphos. talán nem. there. Nice. Mert ott az volt vágott, hogy volt egy Well, kis I izét, normally- I ériád, often és disagree akkor with hát, you hogyha on this megbírsz topic in ölni some mindent, hát most capacity, abba but I gondolj will give bele, you that, hogy that a this Hát jó, de Builderben mit volt volt egy olyan körbe állj bele Blasphemy. például. Us Ja, manually ja, picking these igen. up, given that Hát we meg don't ugye állj ki a necessarily want körből, all of fuss them. be a We might körbe, be a little ugye, bit life is choosy not with them, fair. maybe. And it really is like 2 per area that you'll find. And if it's Az something abban where you're ligában well volt, into nem? deep, Mikor complicated hogy recipes, 4 csízelték tiers deep, and the most karikákat. common thing ever drops, you're probably not going to want to pick that one up. In addition, correct me if I'm wrong, guys, we are supporting filtering of these. Yeah, you can interact with them with loop filters, and that means that someone will quickly work out what the valuable ones are and make it so people understand whether they even need to make the 2 clicks or not. I'd recommend it during the campaign because you need the reagents to climb the higher recipes, and even the bad ones that give you like some, triple weapon reward or something that you don't necessarily value. Be tudod izébe, loot filterbe állítani, hogy látszódjon. Recipes that rely on reward conversion later on, so it's not as obvious as they being good or bad mods, but beállítod azt, hogy csak az egyiket mutasd, csak azt egyet kell fölvenni. Okay. A couple Okay, follow-up deal. questions. Still too much effort. Legyen. This being like 2 clicks per zone, which is not too many clicks. But I noticed that you need to spend 4 of them. Valaki most írja a Reddit posztot, hogy legyen autópikát. Intended to not always juice them? You're going to want to save up for recipes and have a plan. So if you have a completed recipe, you may as well use it when you find the statues in an area. Some of the recipes have up to 4 components. Some of the recipes have just 2. There are cases where you're not completing a recipe, but you're spending mods because you may as well or you want to. You can have some cool reward combination. But generally speaking, when you're playing through, you don't necessarily feel the need to want to juice out every single statue that you nehezek find. ezek a You're doing it bosszok. often enough. Amit Like every single area, you'll probably do a very complicated fight. And for some players, they'll spend their 2 in every area if they're doing simple recipes. Mondjuk ez mennyire mondod, cringe volt, You certainly, hogy fogta az it's arra, és okay to ledobta a find one where you picsába a don't have a kardját, mod in tehát order to hogy... unlock the monster, because there will be plenty more. De mi azt mondod, hogy 2 olyan boss lesz, mint amivel? Vagy If így you Szerintem belőle. a körülje. Hát de most if you want a mondta. board, can you pick them up and Hát put them in oké. your inventory De and hát- use Mob them? device-on is látod a 3 darab They ilyenet. must stay Nekem there, egy and picit nem tetszik az, that's why we hogy ha increased jól the értem, count from akkor 25 vagy a slots to mévennek 64. witness-elsz, And this is vagy pedig a két surplus now, irányba it's trekkeled fine, a but bokat. yes, people who wanted Nekem to egy board kicsit olyan were having fura problems at amúgy. 25, which Mert? is something we decided not to have a day Nekem annyira nem one tetszik. Reddit thread of do Micsoda? not think. Hát, So hogy we ő decided csak to úgymond think De egy várjátok, most már irányba tenvé az, hogy So működik, you've got haló? 2 angles De mondd here, már, Lers, they're most már. non-tradable. Az, and hogy you've got to neki use szar, them or lose hogy, them. hogy 3 irányba csinálod a mapot. use Vagy them mévennel in the bevitneszeled, vagy This az isn't izé irányba clear from the tolod, vagy a footage másik because irányba. we're still working on the UI A for it, tenvén but meg they úgy do működik, have valószínűleg, hogy 10 mapot levels letolsz, that és akkor affect the kapsz item you egy get out. You know when you're getting like egy Ja, bogyót. tehát, hogy in van egy history olyan, and hogy the ez item sima level of the output méven is related to the invitation, inputs and that kind of stuff. aztán It's már the eddig same is here. úgy volt, If you hogy find ha te one in, the levitnesszelted mud az flats összes as you're playing mapot egy through the campaign, zónába, and you think, akkor random I'm going to be kaptál smart and belőle. save that for maps, because Tehát, that's hogy the a- unique De most már they get bár really good 10 bármilyen uniques or boss something. No, összerakhatsz. it's locked shipping relatively low Az levels. easy. You want to be spending them throughout the campaign as Tehát you most go. igazából tudod Now azt we're doing a bunch of csinálni, stuff to be permissive hogy with levels there, so if megfogod you ezt find something in összeválogatod Act a 1 and 10 you spend it in late legkönnyebb, Act 1 or és early így nem Act 2, vagy it's still, beleforszolva abba, hogy impactful, jaj, like itt van we're egy kis giving some pauzóleó level, is, azt annyira nem um, akarom, meg grace ezt se there, akarom, but meg azt, és akkor így the intention igazából is így that megképzem, van egy először szar megmondtam. campaign, when you hit Azt, maps, hogy you have mahozó 64 hőmondó. reagents good to go for the good rewards. And so because of that, Én yes, érdekel, you neki do want to van-e be új skill, using tehát, them or hogy losing them pretty much. Még lehet a patch notes-ba. Alright, okay. Nem, érdekel, hogy van új volt, de skill. szerintem nem Killing lesz Nemesis amúgy. without the Hogy modifiers, vágy they still have their own kind of like set rewards, or is it per just kind live of basic page-en, as lehet, they hogy ran az normal? amúgy izé. You can only A patch release notes the az- monster Vagy a attached to the verseny, statue by hát az expending a mi lenne a reward. nonsense. Oh, So Mert you may már choose to mondták expend Redditen, spare hogy rewards az... just releasing monsters and getting the stuff from them. Like I Szerintem, find a thing ahogy that amit gives me ott a mondanak, currency az úgy reward. van. If it's not part of my Hát master plan, I megszívta. should probably pick it up and just use it on the next statue so I get a fight and get some
rewards, but you can't just tag the rares and fight them without giving them a property.
Oh wow, so it really is potentially an every other map sort of situation, or Hol írta? stockpile for a while Ott and a then kommentre blast them Igen. and Yes. lot of- Ennyit Because írt. you're getting around Yes. 2 per area, a lot of fights are totally fine with 2. Like that's what you're kind of Okay. wanting to do. So Yeah. you may De playing az, the hogy default way kicsit here to have a visszamenve fight in every a area, lore-ban, but you'll mi also find lehet? situations where you want to build up Szerez rapport. még ilyen szíruszos There's also the izéket, thing ilyen where muszkli embereket? we don't lore-ban assume az players can zonák majd handle a full előveszik fight, right? Like 2 perc that's múlva quite körülbelül. tricky. You want to have a look Igen, at what type of az monster it is. Eldritch Maybe if you have a full tentacle fight that you want to do, it's better to put it on something small like a squid or something Egyébként like that, szerintem rather olyas than lesz, hogy bla bla necessarily bla, a big beast or visszamegy az whatever. apja után, I mert think mindig with ott all the van heads in bla chat, bla. everyone can handle the full Én fight. szerintem nem rossz lesz belőle, hanem majd felemelkedik, azt visszajön, azt megment mindenkit. Figyeljetek, aztán hogyha ez elég van. Sylvanasból visszahozták, a Sylvanasnak volt konkrétan az Redemption árkja, érted, akkor Tehát nem lehet Redemption karakter gamingben. POEDB list or chart that someone's made. De mondjuk egy So, halálpillangó. we have a Nem hinting szeretem system a in the inventory változást, where nem szeretem, ezt nem and szeretem. this isn't shown in the footage, I Én should azt add, but hallottam, this hogy is in there elméletileg now. If you have a complete más recipe filmbe that kell you can szerepelni just az annak, hogy a do, then Demon there is a Szopók simple Igen. meter érkezni effect on jövő. those things to Net say of this is Exile, the Demon recipe. Szopók. And once you put some in the window, then the remaining ones Atlas for of that recipe Demon have the shader Szopók. effect on them. Vagy mi, And the Demon shader effect Szopók is of a Atlas. more significant if the recipe is a larger, more Evil zone important, cím. valuable recipe. And so basically, as long as you just say, oh, I've got some Gengedett stuff I can az do, eredeti you'll work out what the résznek recipes are. Like túlzása. that system there basically tells them to you without explicitly saying this plus this plus this in a UI somewhere. And so it'll be pretty obvious what recipes you can complete. The goal is not that these are like hidden rune words where where the community spends weeks working them all out. Like they'll get them in the first day or two. It's going to be many people will be able to look at the wiki to get the list if they want, but you won't need to if you just have an okay memory and look at what the UI clues tell you. In that case, how much impact on reward does the fuse Borzasztóan én ezt a Fireburst-ot Seems amúgy. like it makes them potentially quite a lot Stormburst. harder. Stormburst. Right, so a az lot of most- the better rewards, Nagyon the ones that rossz do a interesting Stormburst. conversion, Bennek volt come egy from the higher Stormburst-ös tier ones. bőgye. So many Igen, times de- in a de- sense, de- that 10 was évvel in the ezelőtt beginning a- of the game, right? So Ez that's még like der felelőtte, four ugye? or 5 tiers of reward combinations. It's Ugye most hard to get magyarázott, to. de That's megölt az something összes that you izét, put together összes by maps baszó and then it gépet, gets a to a Stormburst-ös Persze, bőgye. nagyon And that does gépbe a te is really interesting megölöd. reward Mi, hát ott conversion. van a So háttérben, you could just mutatják. get Hát de innocent azóta stuff and then 80 fight it and get those rewards, but you'll realize Vagy that mi a- juicing igen, meg innocence azóta touched buffolták with az 3 other Antidote is. mods. Nézd meg, az A, Ice Shot-tal makes is it really megölte az blindingly összes boss. difficult, and B, Egy lövés. gives you a giant pile of juice Édlinken. rewards Mondjuk that egy are all like 6000 DPS-es exponentially GM item volt, és combinatorial with the pusznál other az mods that you've chosen. Well, that does answer my next Jó, question as Isten well. Then that parancs. you can Ezek hülyák potentially kretén recipe emberek, ilyet together kérdeznek, hogy already can you get recipe additional things going ascendancy tiers of points from the modifiers. jewels? Nem, So bazd it's meg. like 4D. Azt kapod de. meg. To some extent, we've understated Hát the recipe technikailag part az of it, történik. because the recipe climbing is Megköszönöm, what the Power whole league is Spike már meant to be lehetne az is, about. hogy az összes Except pontot that a lot of the berakod. fun Mert is akkor mindig mit kapsz jó el? lesz, hogy combining stuff in your own hiárót recipes. Like to játszatok, some egy extent, cél lesz mind a the kettő. Jó, reward így combinations, igen, because the tehát design így team az put together really additional interesting conversions. To some Tricksterből extent, ingyen that took hallod, over neked from the official fizetnek recipes, Trickster. just because there's so much cool stuff people Nem put lehet ilyen inside of a them. pepega pontok, azok yeah, there's kind of two nagyon ways of olcsók getting lesznek, és good akkor azt rewards for the tettek league. meg free pont. Are you worried that this will be a bit Teljesen oké. talisman-esque? Hát, Because free that's point kind of azért a 4x. similar concept with Jó, talisman. Hát nyilván mondjuk ez nem, így. So well. mert ez I think szarabok this is kultiszt. significantly more De amúgy a rewarding. Fortitude az Olyan ilyen olyan videót, hogy Yeah, yeah, we were doing Assassin a is lot of not work bad for just the talisman in early that game, but case. later on, Is there like clear a speed wise substantial it visual gets difference outclassed between by the Occultist, good recipe DPS ones wise that it you've gets made outclassed versus by just the regular Occultist. ones? 'Cause I'm wondering if we're just kind of És mapping így on the minden fly, szinten Hát igen, de az ones Occultist in, meg getting lesz random még recipes out, but saving the recipes? Is that like Nagyon fasz, ugye, hogy The csomónál items ugye themselves look more elaborate if they're higher tier ones. gyakorlatilag They're bármelyik pretty jó obvious amúgy, from the mert most properties of it, and when you're megkapod fighting it, azt, you'll akkor certainly know azon that's tovább an tudsz impactful kötni, boss nem? Vagy then. nem tudsz tovább Hát kötni? persze. Nem, mert a hát kicsit az nem azért kapod meg. ugye- Ja, nem, Jó, nem, de a nem, nagyból nem nem, tudsz tovább kötni nem utána? tudsz, hát az olyan, mint hogy egy amoint lenne szerintem. Hát jó, Ja, csak kérdezem, hogy hogy működik, értem. Szerintem Azért biztos, hogy az- ez Ha nagyon egy durva pontosat lenne. kapsz, akkor tök mindegy amúgy, a The két map pontosat owner, nem. who's like the person who's Igen, controlling mert the ugye Akkor area, számít, gets ha the core két- arch nemesis mod igen, drops, tehát and hogyha we're very arról careful akarsz to try to tovább get Vagyis this nem to about ettől 2 két per pontot, area. mert az allokáció. The supplementary party spórolod. members will also hogyha receive bejött their own 27 drops, perccel, and a it has their Dance own of Path of system of Atlas trying to force building, it so that they're take not my getting too many energy. of the area, but they're still getting some. So there's a system Hát, there where stopper, players ez nem are lehet rá, receiving nem? drops Ja, as they ezért play lesz through az to a accumulate their own AOB, mods. hogy mi. Now, in an area, Múltkor pedig kiírta any of the Twitterre a players can do a community poboros recipe, gyerek, hogy but it's remélem locked so nem that lesz once sok you've put minden. mods in it, that Ha, player who Atlas put the terén, mods in vagy must íze, be the passzív person who puts the terén nem,
bringing mods in. Ja. This Kéne prevents egy a Atlas tava TFT-style pop-topba. backdoor Igen. complicated trade Hát system that valószínűleg will jön, completely nem? change how the Vagy game plays intentionally. Hát, But it Felesleges. also means that the rewards go to the person who put put the mods in, right? So if you and I are playing and we've accumulated a bunch of stuff, and in this Bár area ugye I want to hivatalos nem complete my lesz, az recipe, tuti. so I stick my mods Ugye? in. You can't help me by putting any of yours in to complete it early, and then I get the rewards from that because it was my Valószínűleg recipe. ugyanakkor a csalók, As in mint the alapból specific passzív mod that's skillt, vagy created kurva and the sok specific
tűnik, things aztán that úgy drop meg... from Tehát the a combination Pepper put together goes to me. You get Jaj, a de random aranyos allocation Chester, for a the other skill items tree the is boss totál drops. változik But in the már next area, megint. you Elég could then, durván your nézett ki recipient, you mini get the benefit of videóban that ott one. So as alattuk. we're playing through in a Az az party, you Atlas just kind of skill alternate tree. who's doing large recipes. And Darky it works azóta pretty well. ezt sutogja. Red rolled TFT. Classic. Na jó. Mindjárt jön a patch so, notes, ez remove from the If you're game. the map opener, you're the only one who can put the mods in the first place, right? Any player can start putting mods in. So if someone Oh, guy really? brushes Igazi sticks a cserek mod in lennének, azt ahead of mondják you, át, hogy amit then it's their you instance cannot instance of putting detonate mods in. corpse, amiket te That's kreálsz. very different how it normally works. This is basically Igen, through és playtesting where we want to totembe make sure that it's done in a way that's fair. And unfortunately, the Totem problem is if leszek. you have a system where Hát, I can put in half, like I've collected half of the best recipe, Corpse you've collected the created other by half, right? desecrate cannot If I be can stick my half in, detonated. you can stick your half in. Easy Az fix. az The a baj, balance hogy is a incredibly top skewed in tier terms of people converging on the best stuff too quickly, so we DD would az have to ugye nerf it to compensate, unörtött which we don't használ, want to do. plusz And it also creates a 8-as system where now the plusz second you get kettőbe. half of the best recipe, Ja, you go to some ja. Discord Az and is start ellenére. spamming to get the other half, Mert and ugye that's plusz not really the 2 game. AOE, Here you have plusz the 2 progression that you can projectile, control, plusz you egy don't have to spend a lot of socket time out of game trying to find it, and because of that we can make it Empower, punchy and Enhance és rewarding. Alt-val We don't have unört ugye to GMP-vel. harvest it Csak a down to be corpse bland because walkereket of the fact that lehet there's felrobbantani. tradability there. Well, this is De akkor fantastic lerobban from a a party lábad, play és perspective. Kéne abból egy I olyan, can kéne abból egy if olyan I'm verzió, hogy opening rögtön all fel the is maps, robbantod a which corpse is usually walkert. how we run it, then I can put all Ez mine in, run összefűzolni mine, a and then my Corpse partner Walkert meg a can Bubonic collect up a Trail-t. bunch of mods, and Mondjuk then így, I hogy, can így, open hogy that a later in the nyakláncon future, and they can start plusz putting in some 2-t mods. tudsz Yeah, csinálni I can izé just nélkül, így dance to csomó their spell. hideout and put in their map. Bírd meg. Igen, Ah, de igen, csak plusz igen, kettő, ez igen, nem lesz igen. egyszerű kirolni If you alól. want to put stuff in that Tehát az instance, and they faszett also passzív want to use kategória. that instance to Mert put már stuff ugye in, then you have to valószínűleg kind of choose szarrában who's going to vétel, do mert it. ugye And eddig that's a azért race volt, to hogy jobb Ha, plusz 2-vel összerakni. naturális plusz Well, 3 honest, bobot they're all meg maps, inside right? izták Like, ki. There's always another map. But Mindig. yes, like all There is things always in another life, proper communication De with Layers, your partner. Olyan, hogy Corpses. plusz 2 gemet naturálisan Nem kiállízod, tudom, az így... azért ott kezdődik, hogy Bobot mondjuk nem veszek föl, Can nagyon... you search the Arch Okay, Nemesis true, inventory de through a still. search bar? I can see that. Csak plusz Hát én 2 ha olyan kiállízni, például azt Like tudod, as hogy in you felesz. type in part of a felszoktam, de name, ja. finds Yeah. it. De It's a amúgy reasonable suggestion. nem It tudom, hasn't come te- out. Most valószínűleg meg It fog wasn't a érni big issue fölvenni because I őket. think that by the time you, Miket? because you can control where they Mi? go, you take your good ones and you put them in the corner, and you know what I mean, that kind of A thing. So bobokat. you kind of do Sure. understand where your stuff is. Nem But I fogja don't megérni think fölvenni a it's a bobokat. search bar, right? Hát We're ezt not mondom, philosophically opposed. It may already be done. De In fact, there may be nincs someone watching this. Nekem going, az I a- should do that. Majd You egy know, hét Some you watch Én design inkább is nem like, szeretnék oh, 4 this is itemenként kimenni a Or hideoutba they're thinking bendorolni, it's been hogyha in nem for 4 probléma. weeks. What is this guy doing? Hát te ott kezdődött, hogy te mondtad, hogy te fölvetted, hogy olyan bildet játszál. Volt rá, hát így az elején persze, tehát Hát hogy én már 10 tehát éve. ID-ztam ki Yeah, ezért. okay. We don't De think so. hát ugye csak azt a base-t, ami memory éppen gap kellett, again. tehát I just ugye made az more work for szarbészeket nem someone. vettem fel. Sorry. Na, de nyakláncot mindig HMS fölveszel egy asks, can földről Headhunters kb. see ellenállt. Arch Na, Nemesis hát ezért mods mondom. Az egy helyet foglal csak. modifiers? Oh no. Hát That's a igen, great persze. question. I remember it being discussed. Can headhunters Igen, still mod? kösz Marci. Bassza Szívesen. meg. Hát ha ezt tudtam volna, fölveszem a nyakláncot. Ah, Én most már azt hittem, az felvettük. is 8-ot foglal. Várjál, most Hát, ha mondanak van meg nálad érdekes. I mean, they don't want it to. You just fixed a bug. Röhögnek. Na, It vicces may volt already be biztos. handled, but there were some blank stares from. Konkrétan a Headhunterről beszéltek, hogy most akkor hogy lopod a getting it rérekről a caught in mobot. time. You got a week. Can a developer who's watching this please fix this? Így you konkrétan don't, erre whoever nem gets that gondoltak, one. hogy a Headhunterrel nem lesznek modok. Very good. All right, we have a few other random questions, and then a bunch more questions from the community. Good job, mods. Okay, so I noticed that there are no new skills revealed this time. Why? Na most. You weren't supposed to know this. Oh, it's like that, is it? We had 13 development weeks for this expansion, and we had a lot of scope. Like, this was one of those big endgame ones with a league that we Nos, needed to akkor Van make, mondjuk nincs and kérdések érdemes figyelni. it just didn't make the scope, right? And we also felt that the game actually has quite a lot of skills, and by buffing two significant archetypes so extensively, like, we just literally took dozens of skills and made big improvements to them. Kárnak This a is kind of kommentjét. combined with the new Igen, Eldritch van szó. and Kár clusters írja that have a lot of csetre, build one enabling too stuff. many. We're not worried about DD. the game having nothing for people to do. It's a resourcing issue, and pretty much the fact that this isn't, there's going to be plenty of new builds for people to play. Well, yeah, I can imagine some people are going to be disappointed because a lot of people do specifically want to always play the new skills. But I was thinking Scoping about with this earlier, and she was saying like our dev resource budget for making a new skill and getting it in is actually quite high. So it Yeah. is kind of like a costing decision there.
It certainly is. But it's mostly, we'd rather do this expansion well than make a few skills. And to be honest, like, the number of players who want to specifically play the new skills as a matter of course is only like a small portion of the player base. And I'd rather make content for 100% than for like 7% or whatever. But, you know, obviously will be, you know, skills added to the game in the future. User left your channel. The other thing is, like, you know, occasionally players will say to us, hey, what you should do is not make new skills and instead fix the existing ones. And while that can't be true forever, it is something we've tried to do here. We've tried to take entire archetypes of bow users and handcast spellcasters and to fix them up quite a lot. So that should be impactful. And for people who want to try new skills, I'm sorry there aren't any in this particular one, but hopefully there are skills that have been new in the past that you haven't tried out yet that will now be a lot more powerful. Okay. So Ultimatum has not yet made a return, though in some ways Arch Nemesis does remind me of it. But is there any word on its rework and return, as previously mentioned? This was a resourcing issue as well. We realized that to get it in the game in the state we want requires quite a lot of work, and that wasn't going to fit in 3.17 alongside this stuff. The Atlas stuff has been rather large, and so we do intend to bring Ultimatum back in the right form, but it's not this time. Aw. Right. Potentially next time, TM. Awakened Gems seem to keep getting... You kind of touched on this a little bit, but I'll bring it back up again anyway. Awakened Gems seem to keep getting nerfed. And I'd kind of guess that with Cyrus and the Conquerors being semi-retired now, I guess, we'd be shifting away from them being a chase or an expected progression for builds. But it seems now that they've been made a drop from the Maven boss fights, they're staying core, somewhat at least. How do you guys feel about Awakened Gems in general, and what's the goal with them? We see them as core, and we think they benefit many builds. In fact, we wish there were more of them that would benefit more builds. Like, it would be nice if there were Awakened support gems for literally everyone. This is not a feature announcement. That's literally just us thinking aloud. I don't even think we're planning any in the next few guaranteed expansions. We think it's important for you to have something that you can get from the Maven that will help improve your late game damage. The boss fights are hard, Bazd right? meg Like, azt you need hittem, hogy things Ziggy that's punchy. ilyen You know, mávos if you can use DX-részerbe Awakened gems, jön, you mi a should definitely fasz? farm for them and get them. Azt hogy ez csak a baulnak a lokó. So this is from the Maven boss fights. The Maven boss fight as well. Does she get like a high chance to drop one or something? I'm gonna dev check that. Oh, that's like 9. Awakened gems, are they from the Maven boss fight herself or from the other invitations? They're from the boss fight itself, and the lesser ones that were previously just dropped by the Conquerors will be available from the regular. Ezek ők se értik, hogy mit mondanak. So the Maven herself is the one that drops the good ones, and the lesser ones that were previously from the Conquerors Az are the érdekes ones that come amúgy, from the csak mit jelent az, hogy jó? Tehát, hogy van Thank tírelve? Hogy melyik jó Hát a az ilyen multi-strike, so that's kind of good as well, ilyesmik because estek abból, és az ilyen kind of been melee fees, lightning pen, update hold, mit tudom én, azok meg esnek ugye a bizékból, a breach lord, meg shaper, meg eldar, meg ilyenekből. Yesterday we had this conversation. In fact, I shouldn't be saying stuff like this. We were reading some of the drafts of questions that we may be asked, right? You know, doing our prep for this. And we get to this exact point of what are we doing about Maven rewards with regard to, you know, is the Awakened Gem sufficient? And then we decided to buff a bunch of Maven uniques. So yes, to get to your exact point that the Maven rewards were underwhelming, there are buffs to those, which were added literally at the last minute in the patch notes. Like, the patch notes were approved and done and sent to translators, and the formatting's ready and we're good and we're celebrating. And then someone says, we need to buff these uniques, so everyone gets writing again. And so, I hope that actually happens. Yeah. Oh, that's very good news if so. I hope so too. I'd like to see some spicy chase there for sure. All right. Okay, we've got some more community questions now, a lot. So apparently literally everyone, and I just have to read this proviso first. Bex said we could ask this question, apparently. So I guess blame. Why was this not presented from a hot tub? Thank you, Bex. Okay, so I have a hot tub at my house, and I hadn't used it in a couple of years. And when we did the well, it came with the house, I should add. But when we did the Halloween board, you know, the one that said one gigantic Atlas tree, Vex says, "You're welcome." Oh, cute. Anyway, when we did the Halloween board and we had the stream from a hot tub, because of course that was topical back, you know, a few months ago when we did that, I thought to myself, I bet you I'm going to be asked to do this, and this thing needs cleaning. Like, it's been a few years since anyone used it. This hot tub needs to be sorted out. And so I was sitting there, like, hot summer sun, like getting sunburnt, scrubbing this hot tub, you know, in my spare time, just in case we needed to do it for this live stream. And then, thankfully, made a judgment call that no, for the sake of the game, I'm not going to, like, confuse 99% of the players.
Yeah. But it could have happened. Like, there's a very close parallel reality here. Yeah, the like 1% of people who pay uber attention to these memes would have loved it, but 99% of people That would is have blue just judgment ice call. on Like, the you know, hot you tub. accidentally violate some rule. Like, turns out that's not allowed now or something like that. You know, and then instantly the stream's cut off, and then we just, you know, torpedoed a whole in marketing thing. You know. All the press reporting focuses on you being on a hot tub and doesn't care at all Visszafogja about egy the kapát a expansion. That's chatre, just what tudod. gets reported. Öltönybe ült volna ez hot tubában. Someone asks, how does the Ascendancy gems work with the Scion? I don't think they do. The Ascendancy jewels. Ó, baszki, nem gondoltunk rá. Oh, it Left does? check. Basztek, Ascendancy, Sion is van. Ascendant? Right, she has her own set of special mods. You guys are working hard. Okay. That's that jewel though. I was like looking at it and I was like, holy moly, there's a lot of versions of that Yeah. jewel. We tried to make it clear in the stream, but to be clear, they have class restrictions, and they will give you an ascendancy of your class from a different ascendancy. So if you're a Deadeye, you can get a Pathfinder one or a Raider one. You can't get a Juggernaut one as a Ranger. Oh wow. Okay. De még trédelni nem They lehet, do vagy let mi? you splash Hát ez outside of fortitude, your class, haló. enables tons of new Haló. builds, but it does not let you get something incredibly off class. Slayer 45. Yeah. Let's Ez jó go. mondjuk. Yeah, okay, that's great. We don't have Na jó, Ez ez jó így. is, és egyben rossz is. Yep. Unless you're an Ascendant, which Yeah, does she's have a bunch of Ascendant, off-class stuff they clarify. So to answer your original question, yes, that's De how még you trédelni nem lehet. 45, de nem tudsz full Oh, petéség. wow, okay. Jó, de Te- az, hogy Ascendant is benne van a poolban, Okay, az so egy multiple szar. ways there, so you can splash stuff De from nincs other benne. ascendancies on your De most character mondjátok, regardless of ha- being an ascendant. ha You just Jag have to be vagy, a akkor ranger nem if you get a tudsz ranger Yes. one. non Nem You're kaphatsz Jag getting mást, any az Ranger Ascendant Ascendancy on a kaphat Ranger. You don't off-class have to be dolgokat. a Pathfinder to get an additional Hát azért Pathfinder kapod node. off, So mert it's ugye not az Ascendantban about minden benne van. getting an extra Ascendancy point. It's about getting an extra Ascendancy point outside of your Ascendancy class, but within your class. Wow. De még így is Okay. OP It tud also lenni means from szerintem like a amúgy. farming potential, if you're like wanting to sell these or something, you might want to be like the class that is the changed version of Well, these. you don't Nekem find ez one most for esik your le. class. It's like Hellfire Torches. You find one, and if you're lucky, it's your Oh. class. Nekem ez most esik le, gyerekek. Okay, all right. Mikor? Okay. Konkrétan I was getting confused between lehet- the two things there. Lehet There are mondjuk 7 classes they'll fársotod, drop for a random vagy class, lehet and then the mondjuk node that it télvinned, picks for that class is úgy, one hogy which is from any Raider of its vagy. ascendancies. Igen. and Nyilván. De you én Igen. azt can't hittem, hogy equip. neked abba az Okay. Ascendantban Én is is, kell, én nem is. csak a klasszok. Yeah. You're playing Damn Ranger, you, you can get a move Ranger and one, and that Ranger one will have any Az Ranger S-mon, ascendancy S mondtam. passive, Summoner, including Yeah. outside of the person who equips its class. Yeah, I made this more Yeah. confusing than it needed to be Jézusom, with my izénak explanation. a... I was surprised because we don't Fú, normally gyerekek, have ez nagyon tailored jó. drops like that. Édes No, it's not a Istenem. tailored drop. Hát ja, Hát csak It's, gondolom, kurva I'm just drága lesz clarifying amúgy. the Palládium fact that a merevedés. Ranger cannot equip a Juggernaut ascendancy skill from Yep. this. Okay. But the question nonetheless revealed some pretty awesome stuff, so that's exciting. Okay, Meg explodi bármilyen viccsen. can we apply these new Eldritch implicits in unique items? Well, we already answered that one. 45 bármilyen, igen. Bármilyen Oh, that's an interesting Qualistan. one. Chance being an Slayer item 41. implicit existing. Például. Na most, Izé. aztán az én kérdésem, hogy valakitől. They can't be chancelled into uniques anymore once they've got It's similar to synthesized items where once they Ah, have these kurva on it, you élet, jó. can't chance them into uniques. Destroyed. Oh. Very nice. Path of Exile really is a game of will the community or our limited team of developers think of it first. You know, there's millions of you guys, and these guys here are real smart, and A lot of people are also asking about tainted currency as well. What's happening with that? I believe tainted currency does not drop anymore, right guys? Yeah. No more Okay. tainted currency for now. For the record, I really like tainted currency, Igen, so mi is we may see it szeretjük az again in the ingyen future in some hotlinket. form, but no, all of Scourge is going away for now. Yeah, Hát ez túl yeah, erős I volt like. valahol, Well, szóval. I certainly like. Nem volt the szerintem easier túl skills. erős. Hát akkor ki kell A rakni very az popular új, thing, új and, Atlas How do you skill guys feel tree-ből about az that? 'Cause Invasion I feel bosszokat. like every time you guys have made Six Persze. Links easy to Eddig acquire, is it's been kivettem, hogy universally Hát praised. persze. Yeah. Az I feel if we made it volt so it valami auto picks info, up nem items, viszont. people would praise it, and then if we Vettem made it észre. so that like, you know, these appear Azt as a spreadsheet kérdezte. rather than a stash tab, people would praise it. Táj- And then if we made it so you tájkérdezte don't need to talán? log Hogy in for it lesz-e to find the update a items, Top people 2? would praise it, and then if it just emails you a daily update of how cool you Oh, are. Well, calm down, No. calm down. Ja. Calm down. I think easier Six Links is going to get praised until the game has no valid progression anymore. Okay, while that may be true, I think this is slightly different because I think this touches on the issues with the current socketing system, which you guys already agree to. Yeah. You're And look, removing I the whole was- thing in PoE2. I was explicitly pushing for easier Six Links for the longest time, right? Like whenever there's an opportunity over the last decade to make Six Linking easier, I'm saying do it, do it, do it. So I agree in this case.
Partly because 6-linked items are going away in PoE 2, and now it's a matter of 6-linked gems and... Yeah, I figure, you know, it's Offlink going Flame Dash away már soon, alig why not várom. just give everyone their Jézusom, 6 ott a links pretty háttérben easily. az ponytéles csajra, azt hittem az baszkára, hogy szakál, mondom, milyen érdekes. New-zélandi asszonyok. Ezek az új-zélandi asszonyok. Asks, would it be possible to color the new implicit text according to the mod, Eldritch blue text and the other one red? Accessibility feature request. You can press Alt to see more information, and that way the item looks normal and easily readable, and then you tap Alt and you get a overload of stuff. Okay, alright. We are putting it on the advanced mod description stuff, right? Also, one's on the top and one's on the bottom. Yeah. They're always in the same Which one is on the top, do you remember? There is an order, we'll check it. Yeah. It's likely the cleansing... It's likely the Searing Exarch is on the top. We'll find out, though. So, it's also worth noting we've removed the option for advanced mod hovers. Now it's just mandatory. For some reason, this is the thing we added with a default of off. So a new player installs the game, presses Alt, and doesn't get stuff. And so that's definitely just on with the option removed now. So anyone who hated it, for some reason, that's... Mi volt, azt nem figyeltem. Yeah, Advanced mod description. Stream you often have to be like, Most már nem lehet kikapcsolni, mindig And here's an bekapcsolom. amazing thing for our international players. In this release, when you press Alt while looking at an item, it will show the unique name and base type in English in brackets, and so you can Google for them. So, I mean, I guess if you were having problems with this, you probably can't understand this. But anyway, someone please tell the international players that you can now see what the items are. And this is really important for builds. Like, imagine you're playing the game in a language and you struggle with English, and you find a cool unique, and you're looking at, say, the Russian name for it, and you Google for it to find out what build to play. You won't find the English build guides, whereas now you can find the English one. We've also added experimental support, like an early version of Japanese for testing. I forget the instructions of how to enable it. It might just be, I think you have to go dash language Japanese on the command line, but if anyone would like to give us some feedback on that, we'll be opening a forum. It's not finished yet, like this is just the baseline kind of, quarter of it done or something like that, and we'll ideally get that done over the next months to a year. Awesome. Well, that's awesome stuff to hear. I mean, I can say that will be really helpful as well. I could just read the patch notes to you all day and just delay that actually. Well, I mean, you'll be releasing them like in a moment. So. In the moment. Sorry, people can read. Cyclops Fear asks, will a Blessed Orb then re-roll the numbers on both Eldritch Implicits at the same time, or only one of them, or any of them, I'll add? Blessed Orbs and Eldritch Implicits, do they even have ranges? Most of them won't, because they've got the ranks instead. Yeah, so a lot of Eldritch Implicits do not have explicit ranges for the implicits on them because they have 6 different ranks instead. And if they do have ranges, does Blessed Orb reroll them? If we have any of them that do, they do. I can't confirm that we do have any. Yeah, so it will work if there are any. We just can't think of any that currently have ranges. Okay. There's a 2-part question here from Major Influx. Since there's no more unique watchstones to give +1 zone level, is there any way to get like higher level maps like 85 and whatnot? Észleltem, és emberrel kommunikál. Unique watchstones would add to the... Tehát halljuk, hogy beszél. Like to increase the area level of the area. Are there any ways to do that now? I can't think of any. Atlas passive for unique maps, but that's about it. Yeah, there's an Atlas passive for unique maps, but currently no. Okay, so that kind of maybe answers the other question then, if there's any way to get item level 85 ritual helmets. So that kind of, I guess, kills that as well. Then. That's needed, then not at the moment, sorry. It's worth noting that our intention here is to continue to evolve this new endgame system in subsequent expansions. Like, the previous era of dropping an entirely new endgame every year may not necessarily happen a year from now. I mean, the goal basically is to continue working on this one because we like it and try to incrementally improve it in each expansion rather than dropping a completely new one each year. We think that will actually give people a lot more to work towards in the endgame with each league, as opposed to just seeing the league content and trying out a couple of new builds. We actually give them some new stuff to do in the endgame as well. There was a lot of talk about there's major damage buffs for hand casting and bow builds, hit bow builds, but totally not at work. 64 odds. Will there be any changes regarding mobility and defense options for hand casters? Hát, azt mondták, nem sokára jön a patch notes. In one of the recent expansions, and as you'll notice, we didn't nerf any of that, so well, I don't know, maybe we did, but I don't think we nerfed any of that. And so, no, the answer is we don't have any improvements in this expansion beyond the ones that we listed in the manifesto. I mean, the full patch notes are coming out very soon, so there may be bits and pieces that I'm unaware of, but yeah, you've heard the majority of that stuff that affects that. All right.
Shade Finale asks, is Elevated Nemesis also removed from the game? You said only Awakened Nemesis specifically in the video. I don't actually know what that means. Referring to Sextants, maybe? Sorry, you said Awakened Nemesis? An Elevated Nemesis? This is Elevated Nemesis. Nem4? Chat's typing? What does that mean? Úristen, legnagyobb community-ben nem tudja, mi a Nemesis név. The Elevated Sextant does not give that mod anymore. Ah, I'm glad, okay, like, talking about someone Sextant understands mods. this. Okay. Alright. Clueless, actually does quest clueless. tracking help guide us through the new Atlas and bosses? I believe it will do, right? New Atlas quests. Does it have a quest tracker? Yes. Yep. I think we're getting the wrap things up signal, so I'll ask a big question. Oda ültethetnék inkább azt a csávót, akit Reports on kérdez. hard mode, it was said to be happening early to Rory mid this said league. Zero, yeah. Is that still the case? We really expect hard mode to be in some form of early testing before the next live stream. Or we'll be releasing it at the next league. Next live stream. Right? I'm going to make sure that one of these two happens. So the full thing. And people, like, there's face palming going on. Because it's a lot of work, right, to finish it. It's been taking a while. So not of work, eddig az volt, hogy csak hétvégén 2 óra munka. Yeah. I think it's quite doable. It'll just be, some weekends for me to get that sorted out. All right, and kind of a follow-up to some stuff that was started earlier as well. Is there any more like act rework planned? So there's a bunch of work that happened in Act 2 in this expansion, I believe. But it's not as extensive as the Act 1 stuff that we did before. Can you clarify? That is correct. Just a regain resourcing. Resourcing basically. Yeah, as revamping the earlier acts is like the last thing on the list of Lehet, things we hogy want to get. már We want to get to valamit it, but it gets pushed out each time relatively easily. So, yeah, we'll keep working on that as we can do. All right, and also people also just want to know if there's any like PoE Mobile or PoE 2 news as well. They can like keep an eye out for. They are both coming along really well. We decided not to include any content in this particular live stream, both because it was already very featureful and because we'd honestly rather get more stuff to show you guys. And there's still a way on both projects, right? Like, they're not being released this year. Very likely, I mean, our internal target that we're looking at is tentatively the end of next year, right? So that's could change, but that's what we're looking at. And so I would expect a good year of clear, like, hype marketing for those as we get closer to them. And that year hasn't quite started. So we may do an update in the interim. It really depends. And I kind of feel it's one of those things where we don't want to just drip feed tiny little bits and pieces, because if we it's PoE2 stuff and then we show you a small thing, people will say, is that literally all you've done in the last year? And it gives the wrong impression. So I would rather actually have something impactful to show. And making a hard mode, mi az a hard mode? Az a nehéz mód, FLD. So we're kind of looking forward to a big hype kind of reveal again. Na mondjuk egyébként Krisz olyan mondott, hogy hype-olják majd a PoE 2-t, hatalmas pofára esés lesz, mikor az új kampány után ugyanaz a late game fog várni téged. But at some stage you will get an update and it will be worth it. And in the meantime we want to make meaningful Path of Exile expansions, and plenty to do in this one. In fact, Twitch chat was saying, is this PoE2? Should be called PoE2 from some of the stuff we announced, so I appreciate that. Well, we've certainly been getting a lot of PoE2. Bár még az a telefon szerintem nem jött létre, ami megy a PoE, de hát super exciting. Look, there was a ton more questions, folks. I thank you all for asking. Miért ez pofára esés? But we are holding up the patch Hát notes. mert a endgame az ugyanaz, mint Oké, de szerintem, hogyha megcsinálják azt, és jobb az engine, például, akkor jobban fog futni gépeken, csomó dolgot megcsinálhatnak úgy, mint hogy úgymond újraindítanak a játékot. Nem kell új játékot csinálniuk. Hát igen, hogyha megkapja a mostani PoE és azt az engine-t, ami gondolom. Nem lesz új engine, nem? Hát én nem tudom, hogy lesz-e új engine, vagy nem. Hát vagy valami ezért frissítést lehetnek, tudnak csinálni olyat. Hol van a patch notes? Már 5 órája. Mert ugye múltkor még azt mondták, hogy lesznek külön Ascendancy-k, amik csak a PoE 2-ben lesznek. Viszont a régieket, amik most vannak, azokat ugyan itt kell kiállokkolni, mert ha jól emlékszem, azt mondták, hogy egyszerűen így kell tolni. Na, behoztolták a Lost Ark-ot, streamert, na szép. Akkor és sok. Miért nem Light-it hoztolták, érted? Ott legalább normális content van. Kit hoztolták? Nugient. De Jajker. nem bassz meg! Bárki mást! Hoztolták volna Quint is, bassza meg. Hogy röhögjenek is az emberek. Miért a Nugit egyet? Felül a leglóbb. Aki bazdmeg 5 napja losztárkozik. Nugi tolja a vámpiros játékot. Losztárkozik is.
Hát igen, aki ráadásul elment losztarkozni a faszban. Nem is megy a poénak az Lehet, oldala. hogy Ezzel próbálják visszahúzni. Na, Hát ezt hallottátok, nem? Milyen offereket kaptak az Amazontól. Ja. Ezt tényleg hallottam. Hogy? Valami nem tudom hány napos. Pénzeket adnak. Igen, de valami 3 vagy 4 napig kell streamelni, valami ilyesmit hallottam. Hát ez érthető. A New World is ez volt. Tudtuk New World. Mi a szarnál? Nem a New World-nél, hanem amikor kibaszták a Empyrean-t. Mert ugye ez Diablo privilég. Nem a GGG adott pénzt, vagy mi? Ez azért is a GGG adott pénzt, az, hogy játszanak a nagy streamerek. Az Amazonnak. Az Amazonnak, sorry. Itt most arról van szó, hogy Lost Ark szponzoráció a launchra, ugye? Ja. Uff. Ja, de amúgy itt a halálpillangónál nagy pont van, hogy brickelték a leveling flow-t akt egyel, aztán a többi része meg igazából ráér. Tehát, hogy van egy aktív difficulty akt egybe, és utána akkor visszamész a KG-ba. De most azért mit várunk? Tehát, hogy... Hát de akkor miért adták ki az lehet most egy teljes full rework-öt csináltak mindenre, és akkor... Nem az a lényeg, persze, csak hogy akkor érted. Jó, de most akkor, tehát hogy én most ezt nem értem, hogy most van a nagy content, akkor nem most várja már az akket. Amúgy az úgy lenne logikus, hogyha ezt a scalinget hátulról kezdték volna, hogy Act 5, Act 4, Act 3. Ugye eleje kurva nehéz, full KG. Ugye most Act 1 az kurva nehéz, Act 2 utána easy. Lehetett volna arra balanszot Act 10-zel kezdeni, és akkor úgy logikusabb lenne sokkal. Azért nem tudom, emlékeztek-e Act 10-re, mikor kijött? Igen, a Shield Charge-os templárok lesotoltak azonnal. Hát ugye hát jó, de hát tudtad őket, mert proximity. Merry Class Act 4, hát az le sem mert tudni 90-esen az emberek. Viszont Emlékeztek régen, mikor Wickerman Spectrake viable-ök voltak. Lángol volt Eddie Mackok. Geci. Ma, touch notes. Nem lehet behetni az oldalt. Megadom, mindenki F5 gránátozza a picsába amúgy te. De úgy sincs kint, szóval tök mindegy. Töltögetem fel. Supportápak amúgy jó KG-k, szerintem. Az egyik úgy néz ki, mint a Dragon Knight Dotából. KG-k nektek mindig! Na, Vizu. A DDoS-ol van a... Szabi! Nézd már, hogy ki van itt. Igen. Jó, te. Mert te kis lol, Szabi. Taktikai pisálás. Audiót mennyire lehet némítani, Conti? Chatről? Hát... Ő a legnagyobb negatív, amúgy csak mondom. Akkor majd akarsz pipilezni? Mit? Nem már. Pipilezhetünk, de nem vagyok sokat annyira. Pitonkád. Mehet. Jó van, pisálok egyet, merre. Kösz, hogy bejelentetted. Nincsen baj audio, csak nál sokszor be van akadva a lemez, vagy nem tudom. Persze, negatív. És akkor mennyi idő még a patch notes-i? Hát már most kéne kirakják. Nem tudjuk. Lehet ezt tudni. Nem bassz, csak rendelek majd a kaját, geci. Faszomat. Hogy már, bassz meg. Hát ez jó volt. Yep. Kérdezik itt emberek, hogy de hát mi lesz így Zanával, a Shaper meg az Elder Fight-nál? Hát ott ugye mondjuk videójáték logika van, úgyhogy... Az mindig is így működött.
Viszonylag annyira DD-ért. Jó, mondjuk ilyen, ez az ilyen nagy rinya amúgy. Mármint, hogy most Hát nem igaza van. Még nincs is kint a patch notes, ez az egyik, a másik jó, meg... de ez hát nem igaza van, mert kb. Hogyha kompetitálni akarsz, akkor muszáj DD-t játszanod. De ez általában ilyen a játékokban. Hát jó, de mondjuk általában van 3 fajta lehetőséged inkább úgy. Hát most is van több lehetőség, csak ez túl erős nyilván. Hát jó, igen. Mit Conti itt mondta, nem akarsz nyerni. Conti elmondta 3-szor, hogy az állissát megöli rögtön a bosszokat, tessék. Mondjuk igaz. Ott volt, hát ott volt a videó. Hülye Quattrick, geci. Hát azt, hogy nem lát, írd már neki, nem nézted a videót? Ott ice shottal lőtték a bosszokat, hülye gyerek. Na jó. Die. Én nem azt mondom, hogy, tehát, hogy nagyon jó ők is. Hát de most kajak, nagyon jók ők is, meg minden, de így, hát azért nem tudom. Így Lighty-hoz ki van így közel egyáltalán? Senki. Hát azért mondom, tehát akkor meg mit érdekli, hogy most a DD hát van? Oké, de hogyha most 10 hely van érted, és mondjuk 3. akarsz lenni mögöttük, hát akkor DD-zzél, bassz meg. Nyerni akarsz? DD-zze, geci. A izét sem mondják, a 100 méteres síkfutók sem mondják, hogy ma bazd meg megint 100 métert kell futni. Hú, hát ez mondjuk igen, ez pont ugyanez, geci. Mondjuk az jobb lenne. Jaj, megint lábbal kell futni. Megint hóban bazd meg, kurva életben. Most miért nem mehetünk pókjárásban? Jaj, Istenem, de loser. Hát de most szelkajak, basszeg, hát versenyezni kell, akkor versenyezni kell. Bejött az oldal. Én nem akarok sakkozni, amíg nem nerfelik a királyt. Nekem is bejön, de Nincs nincs ott sakban bazd meg a megpacsincsva 3-17. Nerfeljék már a parasztokat. Na, rendeljünk valami kaját. Brutál Brutus-t. Például. Brutál Brutus burger. Így küldeném Brutusba. Hűha, felmerült annak kérdés, hogy mi lesz standardon a mapokkal. Hűha! Igen, a standard mapta in Shambles. Ajjajjajjaj. Unlucky. Na be kell logolnom SSF standardra, azt összerakni ezek a tabokat. A flaska tabot készítsd, meg a gem tabot SSF-re. Actually Pog. Van, bazeg sose jó semmi. User Bálint. De én is tartok beszélni mind a kettőt, a gem tab az actually Pog. Jó, úgy mind a kettő. A flaska is jó már, bazzeg A így. flaska tabban a hibrid rész, az nagyon hasznos. Rengeteg ilyet használ. Marcit is negatív, mint audiót. GCP recept easy amúgy. GCP. Kell venni kettőt, ugye egy GCP receptre, egy meg csak gyűjteni. Igaz tényleg ész volt, azért nem is vettem fel egy csomót, csak hogyha 20 kvalos volt. Igen. Hát nem. És ilyen Hát én fölvettem mindet. GCP recept én 2014-ben csináltam olyan az héten. What? Challenge-ért csak. Én fölvettem mindet. Most meddig targetsz? Hát fölvenni sem eddig, de még utána összerakosgatni. Hát mi most bedobod a dump tabbe, berakom be, aztán betelik 2 dump tab, akkor kell egy kis GCP, akkor ott van. Jó van akkor. Ez loser, látszik. Látszik. Hogy te nem részeltél a kontyos ligában. A GCP nem részeltem a 69 GCP challenge-ig. Látszik. Ó, szar. Ó, kaka. Jó, majd megnézem a telefonon. Jó éjszakát. Hello. Cső. Ja. Ó, itt van az Aura Stackeremnek a gírje még. User disconnected from your channel. Ott van a gírje. Annak a... ezek... Őrületes. Itt van a Tailwind elúzív cipő. Very big. A Rangernél mondjuk a Tailwind-es node az... Jó pénz lesz az a 2 joule. Ja, mind a kettőt be kell rakni, hogy megkapd? Igen. Aha, ja. Kell egy piros, meg kell egy kék. Blue pill és a red pill, ugye? Ez egyébként egy tök jó interakció trade-re SSF, meg hát, ja. Szedjél össze 2 ugyanolyat. Ja, hát persze. Gondolom, hát a fasz, hogy nem biztos. Azt akartam mondani, hogy lehet, hogy úgy esik, hogy amilyen karival vagy ahhoz esik nagyobb eséllyel. Nem, hát fixen csak a te klasszodba esik.
Hát akkor nem rossz eset. Csak annyi, hogy ugye a másik Ascendancy-ból is esett. Tehát gyakorlatilag várjál, hány notable van, mit tudom én, Rangernél? De miért az abszolút nincsen gond akkor? 4, 6 darab van a Raidernél. 2, 4, 6, 7 darab van, azt hiszem, vagy 8 a Dead Eye-nál. 7 Dead Eye. Tudom én, ilyen 1 a 20-hoz gyakorlatilag. Hát jó, de például, hogyha csak simán a saját Ascendancy-ot nézed, akkor ott bármelyik eset, tehát akkor már nem 1 a 20-hoz. De nem a te saját, tehát hogy annyi, hogy a te saját klasszodon belül esik. Igen, de hogyha a saját Ascendancy-on belül esik, akkor már jó, mondjuk, hogyha párja is kell, akkor lehet igazából nem számolni. Igen, tehát hogy ugye mivel nem a te klasszodon hello, attól, hogy nem a te saját, tehát hogy igazából ugye nincs olyan restrikció, meg elvileg hát nem mondták, hogy van olyan, hogy a te klassz, hogy a te Ascendancy-on belül nagyobb eséllyel esik, hanem ugye annyi, hogy a te klasszodon belül esik. Itt ugye az alapvető kérdés az, hogy mekkora ilyen rarity-ben esik, mert hogyha akkora rarity, mint mit tudom én, egy Voke Orb, vagy egy Maven Orb, hogy ilyen, mit tudom én, 20% eséllyel esik egy Jewel, akkor potenciálisan meg kell ölnöd kb. 200 boss-t. 100-at ebből, 100-at abból. Hogy megkapd ugyanazt. Hát végül is nagyon sok. Egyébként, ez igaz, ezt a 3-at nem mondták el, mit csinál. Nézd. Melyik 3-at? 3 currency. Hát az egyik a tök lámpás, az biztos valami farsangé. Azt szerintem a tírja, nem? Hát a felső 2 az nem az a 2 gem, ami a nem, csak hasonlóan néz ki. Nem, mert ezek currency. Amúgy is. Mert teljesen rosszul mondod, mert ugye ezek a jewelek, tehát mégis hasonlóak. Kint van a patch notes. Pont most nyomtak egy fórumot. Kurva Eric Roll. Oh. Erre ki van? Ott van a link. 13 new divination card, 14 new unique items, introduce laser. Ja, lesz. Lenémítom magam, és majd akkor találkozunk. Sziasztok! Az Assassinnak milyen cuccokat érdemes felépíteni kb. Igen. Tehát az attól függ, hogy milyen Assassin. Talán egy kicsit nagyobb lesz. Wow, egyből a Karui Sorzon találkozok Irakkal. És akkor be kell írni, hogy Ctrl F Detonate Dead. Azt kell bírni, hogy Spectre. Igen. Ott küldtem a solution-t. És? De azt a Desecrated már írták a izébe is. Hát ez csak annyi, ez annyi mennyi a Manifestóban van. 50%-nál. Több. Mi? Ennyi? De akkor ez nem, akkor az lesz, amit mondtak, hogy nem lesz semmi, nem? Mi? Mi EJ? Hát ez a... Hát ez igazából ez nem nerf, ez konzisztencia buff. Ja, azt mondta Lighty, hogy valószínűleg ez lesz mindig a legjobb build, csak kell elég, vagy egy kicsi effort ahhoz, hogy így jobb is legyen sokkal. Valószínűleg a legjobb Ignite build. Most már lehet több penész encounter egy zónában. Micsoda, lehet több Blight encounter egy helyen. Duelistnek lesz audio dialógia. Na. Micsoda? Oil extractor. Currency item that destroys an anointed ring. Jaj, de kár kivették a kormapot. Bálint kérdése megválaszolódott. Bál Temple csak tier 16-on lesz korruptálva.
Lol. Hát eddig is csak ott van. Na jó, mondjuk azért kiveszik De már nem lesz Leyline-t. Atlason egyáltalán. Ja! Mi? Vannak új gemek, csak nem skillek. Hát az a 3. Azt lát. Mondjuk a Jó. Blessing az érdekes lesz. Ja, hát az a Blessing az ugye ezes. Blessing, ugye a cipős. De mi az ugyanúgy az, hogy be tudod nyomogatni? Aha, mint a March of the Legion, igen. Az baszó. Kedvencem. A Gain and Charis nincs benne, ha jól látom. The Maven Orb is now called the Orb of Dominance. Belfry. Miket raktak vissza? Beach. Most akkor nem lehet elevétálni? És nem is esik a Mavenből a Maven Orb. Primordial Phil? Pool. Valkürök. Készik a players point blank modot? Ah. Nincs már Maven Orb. Orb Hát of Orb Dominance. of Dominance, de nem esik a Mavenből, de akkor Meg Unmaking Very sincs. Unmaking nincs. az csak a Mavenről írja, hogy nincs. Ja. Lehet, hogy globál poolba kerül. It is not possible to have multiple blight encounters in a single area. Le pumpa hegyek. Azt mondtam az előbb. Pompit. ISMR Danissal mikor? Hol van Danis? Igen. De felolvashatná a patch notes-ot. Ó, azok nem érdekelnek. Awakened gems now being a possible drop from the Maven. De ezt mondták is. De buffolták a Maven lootot is. Ezeket mondták. Na jó, de nem akartam elhinni, mert nem akarok Maven-ezni. Ezeket is mondták. Jaj, de nehéz a Maven, jaj. Ja, hogy kapott a szintézis Igen. külön zónát az 5 szintézis map, tehát hogy most már nem van Relic Chamber meg ilyesmi, hanem már külön. Hello. Hello, itt van Ah. Danis. Hello. Akkor mehet az ASMR. Silver coins no longer drop. Na jó van, ezt leszarom. Betrayal. De amúgy ott van, Act 2 Improvements. Improve the behavior of most Act 2 monsters, raise the life of some weaker Act 2 monsters and add new monster varieties to some Act 2 areas. Tessék. New monster types, Spriggans, Wasps, Undead Val, Scuttlers and Salvagers. Lesznek szúnyogok a 2-be, pókerek. Megcsíp, azt annyi. Mi? Tormented Martyr-ra csinálnak valami? Monsters explode to be based only on the monster's level, meaning that every monster in a given area will deal a similar amount of damage when it explodes. Bombon készítő videó alatt vagy a drámai zene, igen. Drámai bombon. Nobody no longer appears in the game, Sedge. Ezzel adták. De ott van még a kecske viszont. Give Filmbust Lightning Tendrils and Ice Spear some improvements to make them great skills for dealing high damage against a single target. És a Fred Damage-en kívül adtak nekik mást. Lightning Tendrils? TVC-vel van, aki használta. Hát ezek benne voltak a izében, amúgy.
Mondjuk itt a unikok is itt vannak a boboknál. Ez most ugyanazok a handcastos dolgok, mint ők a manifestóban voltak? Ja, az, hogy nem kell Spectre bankot csinálni, igen, az big. Micsoda? Mi az, akit nem hogy nerfelnék a DD-t, hanem buffolják, szörnyű. Elég jó damage-ek vannak a bobokon. Meg a kulivereken is. Ó, ezek unik bobok. Wow, tehát a Val Temple mapon Gulliver. fixel lesz 10 extra Strongbox, és a Strongboxban jön 3 pak Monster, meg egy Val Side Area boss. Fortification and damage reduction. Elég szár, hogy ilyen mapokat vettek ki, amúgy nem tudom, néztétek. Igen. Hol tartotok? Mire várunk? Nem várunk semmire. Mire várnánk? Olvasunk. Az jó hangzik kicsi. Váltempen nincs végre az Atlason, kell kiduplálni. Azért kapott sokat a Toxic Rain ott a izébe, azt nézted, DJ? Kicsi le van imitva. Kicsi valószínűleg Light itt néz. Hogy azt így, hogy okos. Nem tudom. Meg az, hogy most már nagyobb eséllyel jön ki Betrayalba a Safe House Leader, hogy így egy csomószor volt az, hogy így gyakorlatilag az univerzum végéig toltad, hogy így, tehát hogy végre lejöjjön a nyomó a Safe House Leader, és így... Nézd meg! És most így Olyan végre agresszív. megoldódik. De akkor is legalább egyedül jött, ugye le? Ja, igen. Hát de ez a Blessing-el nagyon baszó buildeket lehet csinálni, nem? Hát de megváltoztatták, hogy most már tehát hogy több a kosztja, azt hiszem, és nem egy pillanatnyi 20%-os ilyen reservation van, hanem egy picit több. Írták ott. Tehát az most már főleg azt a célt szolgálja, hogy olyan buildekben, amik, tehát mit tudom, hogy mom buildek meg ilyesmivel. Ó, mom. Bár aztán kérdés, hogy mekkora kosztja lesz. Nagyon tetszik az, hogy van most olyan currency, szerintem az, hogy a purchase pult azt meg tud változtatni, hogy kiraknál. Ez szerintem kurva jó amúgy. Vagy aztán jól értettem, hogy ez az volt, nem? Micsoda, a Blood Magic Keystone no longer has spend life instead of mana for effects of skills. And it now has 10% more maximum life. Ha tessék végre kifixálják, hogy nem lehet reflektálni a VDD-t. Milyen jól néz ki ez az Atlas passzív. Merjetek rákeresni szerencsétlen Void Fletcherre amúgy. Itt volt az előbb, de nem nyomtam el, Olyan mert... volt.
Szegény item. Jézusom, Canyon Suicide Watch. Hát egyébként. Kenny nerfelik a Gulliveredet. Nem is értem, miért nem Micsoda, ennyire. with crafting recipes being removed from optional content, the ability to unlock socket crafting options was moved to far later in the game. Mert ez igen, és konkrétan ezt a mapokról átrakták Akt 4-be. Tehát akkor Akt 4-be, hogyha mit tudom, olyan van, akkor le tudod craftolni a, mit tudom, 4 szocketet. Na hát ez mondjuk, hogy kellett volna, meg megcsinálni az Orb of Binding, ugyanúgy essen az meg storyba geci. Egyébként Na, az Orb az of Binding az lehetne quest reward. Valahonnan. Ja. Az jó, hogy az jó, hogy Akt 4-be konkrétan tudsz 4 szocketet helyett csinálni. konkrétan, a ratingek helyett. Így Akt 6. Igen. Ja. És az izét nem lehet megnézni valahol a Atlas passzívát? Jézusom, a Harbibó mekkora izét kapott IPD, vagy hát nem IPD, hanem base fees, ezért. Ezt mondtam. Foggerek. Mondjuk a Soft Nurture kapott egy jobb nerfet, hogy ez 265-től 330%-ig fees damage helyett 165-től 190. Ja, azt... Ja. Ez az oil extractor, ez kurva érdekes amúgy, nem tudom, volt-e már róla szó. Ja, én mondtam. Vagy hát nem reagált rá senki. Az jó, mert akkor így, most hogyha esik valami anointed item, akkor úgymond ki tudsz belőle szedni egy olajat. Ja. Na szívesen, Dávid. Na mi van, Erza, akarod még olvasni, vagy akarsz egy kicsit pipilezni? Jó kérdés. Ja, amúgy Pipilbe kivették a 4 fő squadot. Miért akkor hány fős van? 3 fő, tehát van solo, duo, meg trio. De akkor már nem kell negyediket szeretni. Hello, hello. Valami személyző a light tegnap este, ugye mi a bánat volt, maintenance volt, aztán utána még játszottunk Shifuval. Azt így néztük, aztán ezért van. Csak Light streamet van. nézel. Mi, Erza? Azt néztem. Hát jó, de akarsz-e pipilezni, vagy nem? Se tudjuk meg a választ. Olvasó szemüveget felveszi Erza. Tudjuk, ez egy nem Erzától. Hát hagyj olvassa, nézi a streameket, most mindenki így lázba van. Daninak írtam, nyugodj már le. Ja, Dan is. De Dani Valorantozik, én meg nem vagyok olyan sokat úgyse. Ó, a Broadhead Arrow Gulliveren 10% attack speed implicit van. És amire jön Dani Valorantozni, addig már azt tudja mi van. Azért te még beférni a choppingba. Mit mondott? Mondott valamit? Mehetek egy kicsit akár. Egy olyan másfél órát vagyok mondjuk. Hogy ilyen keveset? Ja, hát mert korán kelek, meg Dóri is megy hónap haza, aztán. Ilyen keveset, ugye? Step on the step. Get a save, I distracted. És mi van Lighty-nál? Gondolom, most tök mindegy, úgyis akkor DD lesz, nem?
Nem fel se tudja, nem tudom. Amint, hogyha versenyezni akar, valószínűleg azt fog csinálni. Hát azt tudja már, végignyomta izéből, kék itemekből, most minek csináljon valami újat, hogyha azzal kurva gyorsan meg tud csinálni mindent. Trap az nem lesz már játszható? Melyik trap? De épp azt mondta, aztán talán Zsungruán mondta, hogy gyakorlatilag az Exang Seismic Trap ugyanúgy működik, nagyjából valószínűleg, mert hogy az overlepeken nerfeltek, de kb. 1-2 kivételtől eltekintve az overlepet nem nagyon tudtad kihasználni amúgy sem. Az Exangot meg buffolták is. Igen, ez hol van? Aha, hát ott a patch notes-ban. Ez hogy van írva az Exang? EXS. Ja, de várj, valamelyik lenyílóban van, nem? Hát igen, én rányomtam az oldalt tetején, hogy show all spoiler, és akkor... Ja, volt ilyen. Keresni. Ja, egy gomb felül. Tényleg. Mi? Mi? Hát hülye vagy, nagyon sok buffot kapott te. Mennyi buffot kapott? Tehát nagyon sokat, tehát majdnem annyi damage a minimumja, mint a maximumja volt 20-ason. Hát elég akkor... nagy flatet akkor mehet, ja. 1193 lesz a minimumja 20-ason, és 1211 volt a maximumja 20-ason. Inkább beírom. Hát, ja. Ja, meg hát buffolták a Winter Orbot is, azért ne felejtsük el. Ó, de azt már nem tudják. Azt már nem rakják vissza olyanra. Ne fájdítsd a szívem, Marci! A projectile frequency-t raktak rá. Még az, hogy a Flame Blast 35% more spell damage for each stage, az nagyon erős lesz, na? Hát mindig meg kell állni vele. Igen. Ez a nagy baj. Hát oké. Nem oké. Nem oké. Ja, hát ha ilyen alapon nézed, akkor olyan sok skill szar, még akármit csinálnak vele. Ez így igaz. Szélgeta. De hát most, hogyha fölraksz ezzel a Flame Blast-tal fölraksz egy olyan Ignite-ot, hogy... Érted? A March of the Legion-nel egy aurád lehet csak, vagy mi, ez egy blessinged lehet csak. Nem is az így elsiklottam e fölött, mert ez is benne volt a manifestóban. Az, hogy a River limit the number of blessings you can have to one. Igen, a shade formot kimatekozták, hogy még ezzel a cooldownnal is permázható. Azt nem írom, hogy Slater, köszi szépen a 24 évet. Beírom keresésbe, hogy Thunder és nincs találat. Én nem értem. Glacial Hammer? Az van, hát snarfelték. Winter Robot is buffolták. A mindent buffoltak, Getz. Nem, mert a Glacial Hammer-t nerfelték. A legkiválóbb melee skills, amivel játszott talán 2 ember. Szegény volt Fletcher. Ojjajjaj. Azt nagyon, én nem is értem. Hát ugye az iShot miatt tudod, hogy ne lehessen egy hitelni a... Hát de várj, a Fletchernek a Void projektáljai azok ráadásul nem is scale-elnek a bótból. Tehát, hogy azok ugye fix spellek, tehát ugye azoknál így, az ott egy flat nerf. Igen, ez volt egy access drop, és így kivették azt is. Még a liga elején nem volt, nincs hosszára. Most már az lesz. Tudom, miért művelik ezt az elderekkel, hogy ha Watcher esik, akkor jó, ha nem, akkor pff. Ice Trap is nagyon sok damage-et kapott. A kapott. trappeket nagyon, izét nézd meg, az nagyon durva az Explode Trap amúgy. Mert az ott nincs olyan durva, vagy mi? Amint nem. Egyetlen működő buildem volt. Az Explosive Trap elég jó flat damage-et kapott. Hát mi? És a Ice Trap? Ice Trap az olyan durvát kapott. Ja. Az Ice Trapnek majdnem a duplája.
Ja, azt már de ez már az előzőben is benne volt, mármint a manifestóban. Hát Sirius Geta csak Saki ölt Sirius, de ő nem énekelte, a kis kacsa fürdiket közben. Legalábbis nem vette föl, és nem tudunk róla. Érted? Szegény Holy Flame Totem. Alig kapott buffot. Hát erre megtegelem neked Sakit, aztán elmondja, hogy énekelte, csak nem vette föl. Wow, ezért lett a gyűrűn damage taker recoup this life mod. Micsoda! A legnagyobb tier gyűrűn 15% damage taker recoup this life. Hát az már előző, tehát hogy most a Scourge-be és ezt eltörték valahogy ezt a recoupot. Köszi, Jay. Most el is lenémította magát. Nem lesz akkor Super People-özés? De lesz elvileg. Vagy nem tudom. Oh! Introduce the new threshold jewel for Infernal Cry that disables the ability for exerted attacks to trigger combust. But causes exerted... Na sziasztok, akkor... Ez benne volt a manifest? Sound muted. Connected. Channel switched. Na menjen. MNDK-ra hívtam. Ja?